Szabolcs-Szatmár Bereg megye egyetlen riói olimpikonja szerdán az aranygéppel érkezett haza Brazíliából, majd részt vett a versenyzők köszöntésére szervezett budapesti rendezvényen. A 20 kilométeres gyaloglásban élete legjobbját elérő atléta csütörtökön már Nyíregyházán mesélt ötkarikás élményeiről. Nagyon jó élményekkel gazdagodtam, és meg is vagyok magammal elégedve, ami a versenyt illeti. Az volt az elsődleges célunk, hogy az egyéni csúcsomat megdöntsem, illetve hogy a londoni eredményemen javítsak. Ez sikerült, ugyanis a 28-án értem célba, illetve az egyéni csúcsomon is tudtam javítani. Annyi hiányérzetem van, hogy két figyelmeztetéssel küzdöttem az utolsó 5 kilométeren, és így egy kicsit vissza kellett venni a tempóból, ami azt jelenti, hogy legalább egy fél perc benne maradt a versenyben, de lesz még alkalmam javítani ezen, ezért annyira nem búslakodom. Az olimpián több magyar sportoló is elmondta, hogy újoncként nem volt egyszerű feldolgoznia az ötkarikás játékok hangulatát. Máté számára már nem volt ismereten a közeg és a minden irányból megnyilvánuló érdeklődés. Már tisztában voltam, hogy mivel jár ez az úgynevezett olimpiai láz. Már nem voltam feszült, nem voltam annyira ideges, és nem izgultam annyira, mint Londonban. Igazából az első pár nap, sőt a versenyig nem is mentünk ki úgy a faluból, nem volt városnézés, nem volt izgalom, tényleg csak a versenyre próbáltam koncentrálni, és kizárni tényleg ezt az olimpiai lázzal járó hangulatot, és ez sikerült is, és hát ez annak köszönhető, hogy Londonban ezt már átéltem, és igazából tényleg úgy indultam a versenyen, hogy nem volt bennem ez a nagy izgalom. Az immár kétszeres olimpikon nem állt le az edzésekkel, mivel a jövő hét végén a Superliga döntőjében, majd egy héttel később a csapatbajnoki fináléban áll rajthoz. A jövő évi londoni világbajnokságnak már biztos részvevője Pokrovenszky József tanítványa, aki mindenképpen szeretne majd ott lenni a 2020-as tokiói játékokon is.